A kutatók szerint csak Romániában évente legalább 100 000 madár lesz áramütés áldozata, ráadásul az élőhelyek eltűnése miatt is egyre fogy a számuk. Magyar és román ornitológusok a fokozottan védett madár, a kékvércse védelméért kidolgoztak egy közös programot, amelynek első lépéseként a ragadozó madár költőhelyeinek közelében leszigetelik a villanyoszlopokat. A vércsementés az Európai Unió LIFE programjából finanszírozzák. Madármentésre indulunk a nagyváradhoz közeli viharféle gyázára. Ezekben az apró erdőfoltokban költ a vihari vércseállomány jelentős ányada. Vércse még sehol, hiszen a sólyomfélék családjába tartozó, főleg sáskákkal és egyéb rovarokkal táplálkozó ragadozó madár csak áprilisban érkezik vissza afrikai vándorútjáról. A kék vércse nem épít saját fészket, hanem a vetési varjú fészkét foglalja el itt, a vékony longájú akácok ágai között. Nyugat-Romániában mindössze 200 vércsepárt számláltak meg az ornitológusok. Nem csoda hát, hogy foggalkörömmel védenék a régió egyik legfontosabb költőhelyét, amelytől alig kőhajításnyira húzódik a madarak réme, a villanyvezeték. Évente több mint 100 000 tollbúnyás pilóta lesz a magas feszültségű áram áldozata. A pusztai ragadozó madarak leszállásként különösen kedvelik az óriás betoncölöpöket. Amit itt látunk, középfeszültségű vezetéksor, madarak úgy szenvednek áramütést, hogy két pontban érintik, vagy a szálakat, vagy a vezetékszálat és a keretben tartó traverset. És hát ezek az áramütések, igen, 20 000 voltnál ezek legtöbb esetben halálosak, de ha túl is éli a madár, akkor az áramütött testrész elhal, így hát a madár előbb-utóbb elpusztul. Kezdődik a madármentés, előkerülnek azok a védőburkolatok, melyeket 10 középfeszültségű villanypóznára helyeznek fel, hogy megvédjék a madarakat az áramütés veszélyétől. A székelyhídi villamosműves munkatársai védőbúnyát öltenek, hogy biztonságosan dolgozhassanak a 30 méter magasban. Még egy rövid egyeztetés, aztán több kilométer hosszan lekapcsolják a 20 000 voltos üzemi feszültséget, a munkavezető pedig ellenőrzi, minden rendben van az akció megkezdéséhez. A húzalokról lelógó módszerű alkalmatosság a földelés arra az esetre, ha mégis kóboráron kerülne a vezetékbe. Nem szabad egy méternél közelebb menni azokhoz a vezetékekhez, amik áramolt vannak. Hogyha közelít hozzá, és akkor már húz egy évet, és az év megsebesíti, hogy az megégeti, olyan égési sérüléseket okoz, hogy ha közelebb van hozzáragad, akkor az áramütéséig meghat. Ezután megkezdődik a műanyagborító felszerelése. Hasonló típusú szigetelőket Európa legnagyobb madárparadicsomában, a Duna-deltában találni még. Egyrészt szigetel, másrészt pedig nem épül el, tehát az időjárás körülményeit jól viseli. Egy oszlopra való anyag 40 euróba kerül, tehát hogyha ilyen több 10-100 oszlopról van szó, ez bizony jelentős költség. Hát ezt a jövőben esetleg úgy lehet elkerülni, hogy eleve olyan oszlopokat helyezzenek ki az áramszolgáltatók, amelyekkel kapcsolatban ilyenre van így szükség, tehát eleve már madárbarátak. A kolóniákban élő kékvércsék két jelentősebb vihari csoportját, összesen 40 párat, itt Félegyháza közelében és Mácsapusztán találták a romániai kutatók. Képére 580, tavaly a száraz forró időnek köszönhetően pedig 830 fészekfoglaló vércsepárt számoltak meg az ornitológusok, főként a Duna-Tisza közén és a Tiszántúron. A 30 centi hosszú galamnagyságú madár ideális körülmények között 3-4 fiókát is felnevel, a populáció mégis rohamosan fogy. Romániában igyekeznek fákat telepíteni a síkvidékre, hát ha nagyobb lesz a családalapítási kedv a vércsepárok körében. Az ornitológusok célja, hogy megállítsák a Kárpát-medencei vércsállomány apadását, és hogy az államszolgáltatókat madárbarát villanypóznák használatára sarkalják, hiszen nem csak a vércsék vannak veszélyben.